Sziasztok! Kellemes péntek estét mindenkinek! Szia Tom! Hello, hello! Hogy vagy, Mizu is? Elérkezett az idei utolsó hivatalos streamnek az ideje is. Ugye igazából később van, mint szokott lenni. Mert én múlt hét péntekre tippeltem, de aztán eldolták erre a hétet, gyakorlatilag az utolsó pillanatban. Viszont lesznek érdekes évben, a cseten láttam, hogy Steven nem lesz itt, és elvileg Margaret sem lesz itt, tehát az egész felvételről fog menni, és valószínűleg stúdiótúra lesz, plusz ilyen beszélgetések fejlesztőkkel, vagy fejlesztő bemutató, vagy valami hasonló. Tehát nem lesz semmi Alpha 2 bejelentés, vagy új klassz, vagy új skillek, vagy akármi. Ez most egy ilyen kis chilles kis bemutatjuk. Mondjuk stúdiótúrára is például szóló már régóta vár. Úgyhogy ha ez az lesz, akkor megkapta karácsonyi ajándékba. De igen. Szóval Steven írta a chaten, hogy repül éppen, nem tudom hová repül, valahol van, nagyon repül, mert nagyon magasan van. Úgyhogy tudti, hogy nem lesz élőben a streamen, meg egyáltalán. Illetve hát nem tudom, a felvételen lesz, de lehet. Illetve Margaret meg azt mondta, hogy majd csatlakozik a Watch Partyhoz, úgyhogy elvileg ő sem lesz élőben. De szerintem az egész egy felvétel lesz valószínűleg. A stúdiós, meg a fejlesztős, beszélgetős, ilyesmis. Jó eséllyel. Hát na, igazából ugye, mondom, múlt hétre tippeltük a korábbi évek alapján legtöbben. Mert ugye azt szokott lenni, az utolsó héten már nem dolgoznak, és akkor januárban jönnek vissza. Szia szóló, hello, hello! Szerintem nem lesz. Szerintem semmi nem lesz, szerintem lesz egy videó a stúdiótúráról, meg a fejlesztőkkel való beszélgetésekről, amiket írkáltak. És nagyjából ennyi, szerintem más nem lesz. Sem stúdió bemutató írják, vagy pedig nem tudom. De én úgy tippelek, hogy felvétel lesz. Szerintem. Az egész. De hát aztán tudja franc. A Steven biztos, hogy nem lesz, mert repül valahova. Éppen. Nagyon magasan, úgyhogy valószínűleg Amerikán kívülre repül valahova. Biztos ilyen karácsonyi ízére, karácsonyi holiday-re. Elvileg. Élő a hal. Jó. Meglátjuk. Igaz, stúdiótúra se rossz, mert az mindig érdekes. Meg a devekkel való bemutató, vagy bemutatkozás, vagy ilyesmi se rossz, mert az is mindig érdekes. Már nem szeretik nagyon, mert ugye nagy ez a lenyújjuk a másik stúdiónak a fejlesztőit mozgalom mindenhol, szóval... Hé Csabi, hello! Úgyhogy, bár mondjuk ugye van néhány arc, amit így ismerünk, hát nyilván nem őket fogják bemutatni ügytippre, hát majd meglátjuk. Vagy lehet, hogy most már annyira magabiztosak, hogy tudják, hogy tőlük azt nem megy senki. Mondjuk elég hülye lenne, akit egyszer fölvetek és elmegy innen, mert itt aztán minden van. Eléggé. Igaz, hogy dolgozni is kell, mint az állat, de kapnak mindent. Szerintem tök jól el vannak látva, megkezelve a munkatársak itt ennél a cégnél, nagyon úgy tűnik legalábbis így kívülről. Úgyhogy nem hinném, hogy bárki is nagyon el akarna innen menni. Bár igazából ugye már voltak olyanok, akik elmentek, de mindenkinek meg volt az indoka. Iskolába ment, vagy nem akart utazni, vagy régi barátjával dolgozik, vagy a régi álmán dolgozik, vagy bármi hasonló. Na mindegy, mindjárt meglátjuk, hogy mi lesz most. Aztán legközelebb csak január végén lesz valami. Ugye most úgyis nem régen volt a novemberi. Hát az itt december elejére tolták el. Akkor láttuk ugye a kleriket, ezt meg lehet nézni a YouTube-on. Nálam is. Streamfordítós verzióban. Meg a hivatalos csatornán is eredeti verzióban. Ja igen, a skines videó, a skines stream, azt tegnap akartam, csak aztán éppen akkor, amikor akartam, akkor volt oldalkarbantartás, szóval mondtam, hogy jó. Tehát az jövő héten lesz. Rusne és Wagner, lehet, simán lehet. Végül is őket is bele kell dobni a mély vízbe olykor. Simán elképzelhető. Szóval a skines stream, a skin bemutatós stream, az majd szerintem vagy kedden lesz, vagy csütörtökön.
Jövő héten. Szerdán biztos, hogy nem. Vagy kedden, vagy csütörtökön. 12. Igen, ugye van ez a Discordon, ez a Office Hours, vagy valami hasonló. És akkor rendszeresen tartanak ki, csak múltkor ugye csináltak valami karácsonyi extrát belőle. Na nézzük, majd mondjátok légy, hogy hangos-e vagy nem. Oh, fuck. Na szóval ez nem élő, ez felvétel. Ki ez a fickó itt? Mondom, az egész totál felvétel lesz akkor. De hak. Oh, Brian, executive producer, oké. Okay. Őt még nem láttuk szerintem. Na, így most jó? Engem is hallani. Actually, when was the last time that we did a stream in person? It was in our old office. Yeah, that was like almost. Igen, csináltak ilyet már nagyon régen, nagyon-nagyon régen, még az első irodában, hogy most máshol vannak. This is the perfect segue of like what this stream is about too, is that like you've just. Az is jó volt egyébként. De látod, Szóló meg lett idén a stúdiótúra. Yeah, but this year especially though has been pretty considerable as well. Yeah, and it's, you know, we talked a lot about kind of showing off the studio and ugye sokat beszéltek arról, hogy majd megmutatják, hogy hol vannak most. Meg lehetett látni néhány ilyen régi képet. Meg ilyen kezdetleges képet, ami még nincsen készen. Nem vagyok róla meggyőződve, hogy most is teljesen készen van már. Yeah, Steven's already done one earlier, so these are a little pre-recorded, obviously, so that we can make it before, but we're trying not to cut we didn't cut as much as possible. Right. So, ja, ugye felvétel, de a lehető legkevesebbet vágták ki belőle a nyers felvételekből, szóval. You know, obviously we do our monthly updates, but not everybody has an opportunity to kind of watch each month what's happening and what those updates are. Ja, minden hónapban tartanak update-et, de azt nem mindenki tudja nézni minden hónapban. Úgyhogy most így ilyen összefoglalót is tartanak az évről. Mi volt az kirakó? Wow! Az kell. Meg ez is kéne a falra, valami. Tapétának. Nem is tapéta volt egyébként. Ja, ugye volt olyan Kickstarteres csomag, amiben az is volt, hogy körbe lehet mászkálni a stúdióban. De azt ugye majd közelebb lesz a megjelenéshez. Már akinek ilyen pár ezer dolláros csomagja. Egyre több ember, idén kétszer annyian lettek, mint voltak tavaly. Actually supporting the teams. You know, like we talked about this a long time ago when we were moving from like a small company into like a bigger company, and we were like, we're gonna need a lot of support, and we're kind of there now. I mean, we still got a long ways to go with a lot of growth still to come, but it's super exciting. I think it's really cool to kind of watch quarter after quarter this year as we're doing the production strategy meetings and going over the milestone schedules, just seeing, oh, the new face, new face, new face, new face. Minden meetingen új arcokat látnak. That's absolutely true. And we talked about annual reviews last month, how we were moving into wrapping those up. And you guys have like way more people that you have to do reviews for. For me, my team is a little smaller, but you know, we also Sajnos kisebb csapata van, de támogatják a többi nagyobb csapatokat. Talking to you on, you know, like Twitter and hanging out with you on Discord. We're a whole other team. So when we get comments that are like, why are you talking to me and not developing the game? These guys are hardcore working. Ja igen, valaki így felháborodik, hogy miért a Twitteren írkálnak meg hasonlók, meg a Discordon, ahelyett, hogy dolgoznának a játékban. Nyilván egy külön csapat, tehát a csajnak a csapata csinálja a Twittert, meg a stb. Nem a fejlesztők írkálnak. I think we did like almost 6 days between the two different groups of those leadership meetings, and they were a lot of fun, just being holed up in a room for like 10 straight hours each day. Well, and it made us realize like where we're lacking things, where we need to work towards, and things of that sort. And sometimes you need that reflection. And for people who haven't been leaders in leadership roles before, it also helps you realize like how to talk to people or how to. Right, but you know, my most important takeaway I think from those particular leadership meetings this year
was just the level of alignment that existed already between us and the leads of the development. It was so cool. She said to us that like the biggest problem that most other companies have is the camaraderie and like sharing the same vision. And she's like, that's the one thing you guys don't like have a problem. Azt mondja, hogy nagyon összetartó a csapat, meg mindenki szívvel lélekkel dolgozik a dolgon, és nem azon, hogy így össze kell csiszolódniuk, meg ilyesmi, hanem így gyakorlatilag mindenki így teljes erőből azon teljesen magáévá tette a tervet, meg a munkát, és totálisan összeszokott csapatként dolgozni. And we put all of our cookies up on each of the categories, like, whoa, these are all really close to each other. That's so true. Because that means we all see where our problems are, and we're all on the same. Látják, hogy hol vannak a gondok. I agree with you. That's pretty neat. It was really good. Közösen tudnánk dolgozni a megoldásokon. The whole point of this last month of the year is that we get to kind of look back on everything that we've accomplished, on all the things that we have plans for the future, and just reflect on kind of the course of the Most vissza tudnak nézni arra, hogy mi történt idén, meg reflektálni tudnak a dolgokra. Absolutely. Yeah, and on our front, like my teams are looking at like the data from social media, what things went well, what things didn't. Elemzik, hogy a közösségi médiákban mi hogyan teljesített. Mondjuk ez a kérdésfelelek, ez nagyon népszerű volt, azt tuti, amit csinált múltkor. Figyelik azt, hogy milyen visszajelzéseket kapnak, meg milyen kommentek jönnek, szóval egyre effektívebbek lesznek a munkában. Our awesome content creators out there who constantly kind of, review what the live stream updates are and Ugye sokan elemzik, hogy meg közvetítik, hogy mi történik ezeken az update-eken. Értem. De egyébként ez nem igaz mindig. Kedves szóló. De ja, igen. Egyébként ez tök igaz, hogy minden hónapban lehetett látni valami fejlődést, szóval igazából tele voltunk tök jó streamekkel, meg ilyen bemutatókkal. Ilyen értelmes képet vág ez a produceri oldalt. For us, like you're getting to follow us on this journey, and making an MMO is a big feat. It is much bigger than people think. Egy MMO készítése az nagy vállalkozás, szóval megkövethetjük így folyamatában, ami mondjuk ugye ritka, meg nem is nagyon volt még ilyen, hogy ennyire sokan félre is értik. Még nem is tudják a helyén kezelni. Absolutely. I mean, this phase that we're in from a development perspective is really catered towards those individuals in the community who are interested in watching the development of a game, because ez a szakasz, ez főleg azokra irányul, meg azoknak érdekes, akiket konkrétan érdekli, hogy hogyan készül a játék, meg hogyan dolgoznak az egyes elemeken. Live, essentially. I cannot think of another company that has invested this much in their community this far in advance of the product. Ja, mondja is, hogy nem igazán tud olyan másik fejlesztő csapatról, aki így belevonná a játékosokat a fejlesztésbe így az elejétől. Hát már is nagyon. Már csomó fanart, wow. Csomó fanart van már. And I was actually saying how crazy it is that we have all this amazing fan art, and one of the walls in our hallway, actually like right near us over there, is where we're planning to do this huge corkboard where we're going to put all the fan art. So keep sending us those things. We love seeing them. Wow. And we've already had people making cosplay, and we're definitely going to put that up there. So we appreciate you all so much, and we hope that, this lesz egy külön szekció a stúdióban, ahol kirakják ezeket. Get a glimpse into our studio. We want to set expectations that, we haven't quite decorated everything yet Intrepid style. We are planning to do that. We have some cool murals. I chatted with John about like what pieces we're going to do and stuff. So nézzek meg a konceptártok, és jól néznek ki. More of a, a vibe that we want to share with you. We'll definitely give you a proper tour. And we also bought some equipment like gimbals and stuff like that. You've been seeing our production quality for Extra Life increasing, and obviously this. So we do have plans of showing you guys those things. Hát, Tom Poster, sokan vagyunk így, és sokan nagyon reméljük, hogy ez az lesz.
get to know them a little bit Hát more. ugye még várni kell majd. És hát az Alpha 2-re talán már nem kell olyan sokat várni, talán az már jövőre jön remélhetőleg. So we'll be chatting with the folks who helped with the Unreal Engine update, character creator, seasons and environments, combat gathering. Ugye majd olyan emberekkel beszélgetnek, akik dolgoztak ezeken a nagy update-eken, amiket adtak idén, a karakterkészítő, az évszakok, meg a különböző klasszok, stb. To Mike Vecchio, who also made this tree. Oh, I love the tree. És minifa. The attention to detail on the little ornaments. This little guy's face for the ornament is so cool. Yeah, and he even made you one with him. I know, I love that. We showed that. Ja, az a kis kis gnome-pet, amit meg lehetett venni skinnek. Yes. Oh, it looks so cool. Nem is tudom, mi volt a neve. A kis manó gnome izé. I know, that'd be great. Yeah, we should totally do that. Yeah. So before we go into everything, I do want to spotlight our comments for YouTube, and of course, if you want to be spotlighted, be sure to subscribe to us on YouTube. Az a baj a hóval, hogy azban nagyon gyorsan beleunok én is. Nem bírom, egyszerűen próbáltam többször, de hát... New World-ben a favágás a legjobb, azzal ki lehet chillelni, de hát nyilván... Na, osztályot én hamar ott hagytam. A kiemelt komment szerint érdekel az illetőt, hogy mit tesznek annak érdekében, hogy kinyerik az adatokat az Alpha 2-ből majd. Ugye nyilván külön munkát fektetnek abba, hogy logokat csináljanak, meg kinyerjék, mit kell. Hát tudom, követni érdemes ezt a játékot, mert egyelőre nagyon jól néz ki, aztán reméljük, hogy olyan jó lesz, mint ahogy amilyenek kinéz. Csak türelem kérdés. Illetve az Alpha 2 az majd hamarabb jön, mint az éles nyilván. Nézik azt is, hogy mit csinálnak a játékosok a játékban, mármint a teszteken, meg ugye beszélnek is velük, hogy el is lehessen mondani, hogy milyen a játékélmény. Tehát nem csak, a döntéseket nem csak az adatok alapján hozzák meg, hanem nyilván of that community outreach and engagement, right? Mindig mondják egyébként folyamatosan. That's one of the reasons why I started working here is when the first conversation Stephen and I had on the phone. At Milton's, we ate lunch at Milton's. Before that, I had a conversation with you on the phone because McPhee was like, Ó, milyen körmei van a kucsony. and I was like, I don't know. And chatting with Stephen really, like, you know, I think back on it, that was like 4 years ago for me. But the reason why I was like, this is a place where I want to go is because you really understand community. You understand how important it is that we are gamers also, and that we ők is játszanak. Games for gamers. And I often work. Szóval játékosok csinálják a játékot, játékosoknak. Itt ezt már hallottuk volna valahol, nem volt ilyen Gamers by for Gamers by Gamers, melyik cégnek volt az is i-betű stúdió volt, akinek az volt a Baldur's Gate-esnek, nem? Jaj, majdnem kimondtam, na mindegy. This is the data that we scrapped from player activity. Yeah, and so what we're doing when we're sending reports over, we're like, hey, the numbers are down for this because X and Y. We give some analyzation to it, and I think that sometimes that part is not read or looked into as much as it should be. Right. And it's so important to not just like look at data and make decisions, but also understand like why that data is that way in the grand scheme of things. In the grand scheme of things. Yeah. All right. And with that, I think that we're going to head on over and meet up with our Unreal Engine and character creator folks who Stephen was interviewing. Az első csapat azok, akik az Unreal Engine 5-re való átállással, meg a karakterkészítővel foglalkoztak. Vagy foglalkoznak. We aren't going to stop that. We definitely want the genuine vibe, and I think hopefully you guys all feel that way through this. You know, all of our streams have been that way. We want even just these types of ones to feel that way too, so. Yes, so we'll see you guys in a little bit. Engineering. Oh. Hey guys, I am joined by 3 of our awesome developers. We have some of our engineers here at the studio. Why don't we take a second? Hát őket még, azt hiszem ezt a középső figurát láttuk már, talán. Nem is mint rém lenne. I'm Mitch. I've been here at Intrepid for coming up on 4 years now, and I'm a az első srác a karakter, meg ő is a karakterkreálón dolgozott, és a középső volt akkor az Unreal Engine 5-ös csapatban.
earlier in the year, actually, it was at the end of 2021 and into January of 2022, we showcased our transition over to Unreal Igen, Engine 5. That was quite an endeavor. Tavaly év végén volt az, amikor bemutatták, hogy át fognak állni Unreal Engine 5-re, és ugye az egy ilyen pár hónapos meló volt. Yeah, Mitch and I were at the forefront of that, especially Mitch. I was helping out a lot with the version control. We have a lot of additions to our Ők ketten benne voltak a sűrűjében. Ez a szélső, aki beszél, meg a középső. Designers to do what they need to do and allow custom features for our engineers, and getting those reconciled with all of the awesome new features from Unreal Engine 5 was a lot of work. So sokat dolgoztak rajta. The more custom changes that occur in the engine makes that process a bit longer and a bit more intricate, right? Right. And when we get a new version, we have to make sure that all of the previous Amikor valami új verzióra állnak át, akkor biztosnak kell lennünk abban, hogy minden korábbi cucc az alkalmas rá, vagy használható benne, vagy rajta, nyilván. Úgyhogy így egyesével ki kell csekkolni, hogy kell ez, vagy jó ez, vagy nem. Igen, azt már láttuk ugye, hogy milyen előnye van az Unreal Engine 5-nek, jelent így látványilag. Ugye fejlesztési szempontból is sok előnye van 4-hez képest. Hát a Diablo 4-et én nem mondanám azért MMO-nak. A Harry Potteres meg hát... Akit érdekel a Harry Potter, annak lehet, hogy tök jó lesz, nem tudom, annyira nem merültem bele, mert annyira nem... De azt mondom, meg fogom nézni, de nem tudom. Majd meglátjuk. Yeah, like one thing that a lot of people don't consider is how you bring all of the people on a massive team like this to actually work on the same thing, because ja, az érdekes, hogy hogyan fognak össze ilyen sok embert arra, hogy egy dolgon dolgozzanak. Open world lesz. Az oké, de hát nem tudom. Meglátjuk, hogy milyen lesz a Diablo 4. Én olyat hallottam, hogy tele lesz pay-to-win-nel, úgyhogy... Ja igen, ugye az Unreal Engine 5-ben az nagy előny, ezt már mondtak akkor is, hogy egyszerre tudnak dolgozni többen ugyanazon a dolgon, nem kell egymásra várniuk sorba állva. Ne, én a Diablo 4-re is láttam már. De hát majd meglátjuk. Hát a osztrák sem MMO szerintem. Azt is annak mondják, de szerintem az sem MMO. Mondták többször, hogy hát jó, oké, legyen úgy, az jó lenne mondjuk. Hát azt tuti. Azt tuti. Akkor instant bukás szerintem. Most már nem nagyon lehet eladni ilyen pay-to-win-es szarokat. Megakadt a videó? Megakadt a videó! Related benefits that come on the asset side, things like nanite or just the visual fidelity of the world with igen, csak a Season Pass az oké, mert azt vagy megveszed, vagy nem, de a kozmetik, mondjuk akkor gáz, hogyha nem kozmetik cuccokat ad, de ugye mondtak már több helyen olyat, hogy nem lesz, aztán mégis lett, na, azért mondom, hogy meglátjuk. Ha jó lesz, akkor az csak jó. Legyen úgy. So many people are familiar with that. Yeah, simulating in the audience especially. Yeah, simulating global illumination and shadows and like, well, it was a really big thing. Hát most igazából ismétlik, amiket mondtak akkor, hogy ugye itt nagy jelentőség van a megvilágítási rendszernek, azok a lumen, meg a nanitos rendszernek, amivel a textúrákat csinálják, de hát ezt kibeszéltük akkor. On the software side. So megveszed a Deluxe Epic Construction Mounted hát az elég durva. Hát akkor az se lesz nagyon az is bukónak indul már kapásból. A jó döntés, mit nem mondjak, idióták, komolyan, hogy még nem tanultak belőle, nem mindegy. Nem működik ez így. Ja, ugye ez volt az első Unreal Engine 5-ös bemutató, amikor így mutatták, hogy esik a hó, fújja a szél a havat, meg ugye a fények jönnek.
Jó volt. Pénzt akarnak, de hát most érted, most 2 hónapig beszed egy csomó pénzt, aztán nulla. Nagyon nem nulla nyilván, de érted. Hát most inkább folyamatosan legyen, inkább meg legyen játékos, nem az, hogy egy hét alatt szedünk be valamennyit, aztán utána mindenki ott hagyja, nem? De hát, na mindegy, én ezt sose értettem. It's now streaming from disk instead of all being loaded into memory at once. And Néhány now provides that for geometry, so you can stream. Hát most ugye megint az Unreal Engine 5-ös rendszerekről beszélnek, hogy hogyan dolgoznak fel a textúrákat a nanitfokkal, meg a fényeket a Lumen-es rendszerre. Ugye most átülnek majd az 5.1-re. Arról is csináltunk ugye a múltkor videót, az is fel van a YouTube-on, már nézhető, hogy mit fog változtatni. Azt mondja, hogy egész sokkal egyszerűbb átállni az 5-ről az 5.1-re, mint a 4-ről az 5-re volt nyilván. Nagyon sztori vezérelt lesz. Egyszer játszhatsz végig. Nem tudom, itt nem nagyon merültem bele abba a játékba, mert annyira nem érdekel. De... igen, az esély az nyilván, ott is lesz sztori. Meg minden. Igazából nem, mert lesz egy overall story, de azért ez sokkal inkább sandboxosabb lesz, mint mondjuk a WoW vagy akármi. Hát ez ilyen theme parknak hívják igazából. Ugye? Tehát a világ meg a minden az a játékosoktól függően fog változni, és az alapján jönnek majd elő a sztori elemek. Ami nyilván egy koherens sztori lesz, úgy egészben. Többnyire, vagy többé-kevésbé, és hát lesz egy nagy sztori, csak nem úgy, mint a WoW-ban például, vagy a izében. Sokkal jobban függ a játékosoktól. De jó. Mert ugye alapban a keret megvan, hogy visszajövünk Verrára a katasztrófa után pár ezer évvel is. Fel kell építeni újra a civilizációt. Abba az a keret. Hogy ez lesz a keret. Awesome. So, after we showcased our move to Unreal 5 earlier this year, we igen, ugye bemutatták, hogy hogyan állnak át az Unreal Engine 5-re, akkor évelején, és akkor utána mutatták a karakterkészítőt, ami körülbelül így lealáz mindent, ami már most van, pedig körülbelül a 10%-a van kész, és nem éles. Szóval, ezzel el leszünk hetekig, ha nem tovább. Mennyibe kerül? Menjünk sorba. Annyiba kerül, hogy havi díjba fog kerülni, semmi más. Tehát kijön, és befizetsz egy hónapot, és ha tetszik, akkor még egyet befizetsz, meg még egyet, meg stb. Ha nem tetszik, akkor meg többet nem fizetsz be. Kb. Ennyi. DLC-k meg minden benne lesz az előfizetésben. Ennyire fölid a 30 és kényelmesen ezt, meg ugye ezt majd teszteljük az Alpha 2-ben, meg majd ki kell próbálni nyilván kinek hogy jön be. Mennyire lesz benne déli és weekly? Nem lesznek déli meg weekly questek, meg ilyenek, mert azt utálják. Maximum a skinek tekintetében jön majd ezzel, amiket lehet majd kapni a shopban. Mert skineket lehet majd kapni, ami nem statos, hanem csak skin. De daily meg weekly dolgok nem lesznek, mert azt utálja a fővezér. Úgyhogy ez így, ebből igazából 3-ból 2-re tudok válaszolni. A harcol is csak azért nem, mert nem tudom, hogy te mit szeretsz, meg hogy milyen lesz a végleges, azt senki nem tudja. Igen, tudom, de itt nem lesz semmilyen napi, meg ilyesmi cucc. Napi questek, vagy hasonló. A kombatról azt tudom mondani, hogy a YouTube csatornámon láthatod az Alpha 1-eset, de azért meg lehet nézni, mert mutatja, hogy ott milyen volt, de az a baj, hogy most már tök más. Tehát az Alpha 2-ben fog majd kiderülni, hogy most milyen a harc. Meg esetleg a korábbi streamekből meg tudod nézni az ilyen hivatalos streamfordítósokból, hogy mondjuk a klerikes harc milyen, meg a ranger, meg a harcos volt még. De az mind olyan ilyen work in progress verzió. Igen, a Ranger volt nem olyan régen. Az volt a Ranged Combat bemutató, hogy milyen irányban indultak el.
Meg előtte volt a melee combat, és akkor múlt hónapban volt a cleric. Az már ilyen csapatos. Ott is kiderült egy-két érdekesség majd, hogy lesz ilyen szinergia csapattagok között, tehát összedolgoznak a skillek, meg hasonlók, ami mint a GV2-ben, amilyen volt, vagy ahhoz hasonlóan. Azért nem fordítom most, hogy mondanak, mert nagyjából elmegyek azt, amit már elmondtuk egy párszor. Ugye ezt próbáljuk majd minél részletesebben csinálni, mondom, hát amit mutattak évelején, az már leiskolázott körülbelül mindent. New World-ot beleértve, pedig az elég összetett. Meg a Black Desert-et beleértve, pedig az is elég összetett. Ugye az egyik nagy feladat, amit akkor is mondtunk, hogy az, hogy megcsinálsz egy karaktert a karakterkészítőben, és az olyan legyen a játékban, ez fontos. Ugye például az Arcade-ben olyan volt, hogy megcsináltad a karaktert a karakterkészítőben, és rohadt máshogy nézett ki a játékban, és ez olyan idegesítő volt, hogy úristen. Az angol kinézetű modellt... Aha, az még évelején volt. Az még évelején volt. Utána jött az éjszaka, nem, az időjárás, meg az évszakváltozás, aztán utána voltak a melee, meg a ranger, nem, az mostanában volt, a ranger, meg a cleric, ugye, meg volt még éjszaka-nappal, az a clerickel együtt, megmutatták azt a területet, ami lesz az Alpha 2-ben nagyjából. Az időjárás meg az évszakváltozások is nagyon jól meg lesznek csinálva. Úgyhogy nagyon-nagyon ígéretes update-eket mutattak idén, úgyhogy igazán. Mutattak pár fajt is, ugyebár évközben. Fúnárokról is mutattak már egy konceptártot. Mutattak azt hiszem vizét is a mountoknak, hogy hogyan úsz, az is idén volt, ugye? Hogy a mountok hogyan úsznak a vízben. Van is volt. A sivatagi területről is mutattak egy rövid kis videót. Úgyhogy idén igazán majdnem minden hónapban kaptunk valami tök jó dolgot. Talán egy vagy kettő olyan volt, amikor csak ilyen átlag stream volt. Ugye szóló, ha jól emlékszem. És akkor ugye tavaly ott volt még az Alpha 1 nyáron, ami volt egy hónap igazából, és ugye az az egyetlen hátulütője a dolognak, hogy mindenki, illetve hát a legtöbben arra számítottak, hogy idén lesz az Alpha 2, de nem volt. A mostani tippek szerint ilyen tavasz vége, nyár eleje nagyjából, talán. Akkor itt az Alpha 2. De hát előtte ki fogják adni a karakterkészítőt, mint amilyen a Black Desertben volt, hogy kiadták külön, és lehet vele szórakozni, úgyhogy ha azt kiadják, akkor már közeledik az Alpha 2. És azzal el leszünk, ameddig kijön az Alpha 2, szóval, és ott utána is. How much you can customize individually on the hair and also incorporate that same ugye itt még ilyen slidereket használtak még évelején. Lehet, hogy ezen még módosítottak azóta. Biztos, hogy változott azóta teljesen. De már akkor is baromi jó volt, szóval. Szerintem idén már annyira nem voltak home office-ban, mint tavaly. Idén már évelején mentek, vagy nem, már tavaly évvégén elkezdtek visszamenni, vagyis hát akkor elkezdték az Unreal Engine 5-öt, és szerintem akkor mondták, hogy kezdenek így visszaszállingozni, és akkor így szép folyamatosan mentek vissza. Még már tavasszal azt mondta, hogy most már nem Skype-on keresztül vesz fel embereket, hanem meg akkor kezdtek beköltözni. Ha jól emlékszem, már tavasszal váltuk a stúdiótúrra. Úgyhogy ez inkább tavaly volt a home office szerintem. Akkor jobban jellemző volt talán. De ugye itt volt az a tök jó tetoválásrendszer.
So if you do add the scar from the dragon fight, another person can see, they have a scar and it's from that dragon fight. Adhatsz magadnak egy sebet a sárkány elleni harcból, és azt a többi játékos láthatja, hogy ott egy seb az arcán, azt a sárkánnyal. Yeah, that's super cool. Very, very cool. Lehet, hogy lesznek ilyenek, ilyen elemek. Awesome. You know, I guess one final question that I would have for you guys is, as someone who takes a long time to create your character, do you generally just randomize and go, or do you sit Ők hogyan csinálnak karaktert? Szól a kérdés. Random nyomkodják a gombot, aztán mehet? Vagy egy csomó időt belefetszölnek? Ti melyik csináljátok? Nyilván belefetszünk egy csomó időt. Nem persze, így erről brot. Ja igen, tényleg, azt láttam valahol. Azt láttam valahol szerintem. Valaki egyszer, mintha játszott volna talán Krappal, nem biztos. Egy csomó ilyen Vampire Survivor-es játék van mostanában. Népszerű lett a műfaj. A lot of people do that. Then I spend 2 hours in the character creator making my real character. Okay, so first you vet the game, then if you like it, you. Ugye ez a sivatagi terület. What about you guys? Csigusszal. Normally I'll randomize to find a starting point that I like, and then I'll customize from there. But normally I don't actually put a lot of time into the character creator. Na, ő például nem fetszöl, aki most beszél, nem fetszöl sok időt a karakter elkészítésébe, hát ez felháborító. If there's ever an option to mod it, like Skyrim, I'll add even more customization options. Like modded Skyrim, just so I can have full control. And like, if it's not a time gate, or like I'm waiting to get into the game, if I have like a single player game, I will spend a full play session. Oh yeah. Just tweaking everything. Yeah, I generally, if I'm starting a game, especially an MMO, and I know that, I mean, in the past, the MMOs that I've experienced, it was rare to kind of visit that character creator again and get to change things. Igen, a legtöbb játékban ugye nem lehet visszamenni a karakterkészítőre, miután elindítottad a játékot, mármint amit megcsináltad. Azért valahol vissza lehet, például a Final Fantasy-ben meg lehet csinálni. Úgyhogy belefetszed az időt, de mondjuk ő például nem. Annyira. Like me that spends a lot of time in it, you can just randomize through and you're gonna get like amazing results every time. And like Ja, az is lehet, hogy nyomkodod a random gombot, és akkor ami jónak tűnik, abból így csinálod a saját verziódat. Ja, azt úgy néha. Abban is van. Na hát azt nem tudom, látod, de akkor ott is van ezek szerint. Na hát akkor hajrá, ki lehet próbálni. Seeing how many different ones you could generate in a short amount of time, that's neat. And that's going to be at the forefront of our content designers' ability to populate the world with convincing, good-looking characters is a decent. Hogy tele akarják pakolni a világot ilyen jó kinéző NPC-kkel, úgyhogy ebben is segít nekik a karakterkészítő. Reklámos. Azért ingyenes. Azért ingyenes. Environment Audio Team, tessék. Hangok meg látvány. Hát őket csináltuk még szerintem. I'm joined by 3 absolutely awesome members of the team. Tristan, you want to introduce yourself? I'm Tristan Snodgrass. I'm the lead environment artist here at Intrepid Studios. Absolutely. We also have... Tessék, akkor ő lett Baconnek az utóda, ez a szélső Tristan. Úgy látszik. Na, ezt is tudjuk már. Ugye a korábbi lead environment designer az lelépett az év elején, mert elment az Amazonhoz, egy régi barátjához dolgozni egy új valamit. Meg valószínűleg nem akart utazgatni San Diego-ba minden, miután visszatértek a home office-ból. Just touching every single component of Unreal, where a lot of things had to be harmonized. Ugye ők is nyilván az Unreal Engine 5-tel dolgoznak már. Ez az évszakos update-ből van ez a felvétel. Évszakos időjárásos. Nem, a bárnak a terület egyszer szét. Miathatlan egy részét Steven csinálja, de valamit szétdobáltak. Hát nyilván persze.
Ott több verzió volt, szerintem már nem volt kedve visszamenni a home office-ből naponta utazgatásra, meg ugye a régi barátja hívta, plusz gondolom jól meg is fizették, plusz lehet, hogy már nem akart beletanulni az Unreal Engine 5-be, tehát azért már fiatal, szóval érted? Már valószínűleg nem sokára nyugdíjas lesz, vagy ilyesmi, közel áll hozzá, úgyhogy valószínűleg ez is benne volt. Hát, mindegy végül is. Ez van. Igen, ugye azt láttuk az emlétekből, hogy a hangok tök jók, tehát éjszaka más a hang, télen más a hang, nyáron meg a hang, reggel este más a hang nyilván. Volt olyan, aki amikor múltkor néztük az éjszakát, amikor bekapcsoltak a tücskök, akkor van, aki azt hitte, hogy nála kapcsoltak be a tücskök. Igen, a családjával is, ugye van egy csomó gyereke, azt hiszem, vagy nem tudom. Igen, az is benne volt, szóval végül is érthető. Valahol. You do changes in 30 seconds. Right. So when we do the sounds for them, and as the audio team continues to grow, like right now, I went out and recorded the rare rain in San Diego. De igazából nem mondhatni azt, hogy úristen, de szar lett a külső játéknak, miután elment, szóval tök jó dolgokat csinált, azt aláírom. Hogy teljesen tök jó dolgokat csinál, de hát az utódai is jókat csinálnak, szóval más a stílusuk. A csaj dolgozik a hangokon, a csaj a vezető hangdesigner. Ez olyan jól néz ki. Ez a tavaszi izé. És az eső. So first it was just trying to find some real world references that we could take as, inspiration. Ugye változnak az medve télen fehér lesz, meg a szarvasok is átváltoznak, nem izék lesznek, hanem ilyen színüket váltják az állatok, többség. Télen, meg nyáron. A hajó, az mit keres? Ja, hogy csináltak képeket egyes ilyen utazások közben, például elment Walesbe, ott nyaralt, vagy akármi, és ott is csinált képeket ilyen inspirációnak például. Szóval lesznek ilyen real life példákat mintának például. She's retired, she's okay. But yeah, so then we moved on to the desert biome after that. Na ez a sivatagi, ez is rohadt jól néz ki. Hát mondjuk azért felismerhető benne még az Alpha nullásnak a vibe-ja, ott volt egy ilyen sivatagi rész. Azért van egy-két rész, ami arra emlékeztet. Ez még minden nem tudjuk, hogy ez micsoda. Ez a kis víziló. Itt az a szobor, ami elvileg fontos lesz. So we'd like to make like the winters maybe slightly different that you might see in a desert. I know, we talked a little bit about that. And there's some cool stuff that we've done for things that might come down the line, but one of the things that we wanted to do was also out here in Anza Borrego, we get the desert super blooms, which is where everything turns into like this beautiful painting of color. Ja, lesz olyan is, wow, ezt nem is mondták eddig. Hogy mit tudom én, a sivatagban hirtelen, mit tudom, esik az eső, és utána minden így kizöldül, meg jönnek a virágok, aztán így nyilván ilyen ideiglenes. Minden színes lesz. I think just the glimpse that we got actually at the desert area, that desert biome, there's already, just such beauty in that you did with the oasis and the temperature. Most tök jól néz ki a sivatag is. Új a szél a homokot. There's a couple of techniques, I think. A lot of times the environment artist will take. Ez már nem a sivatag, hanem a Riverlands-es zóna megint. Massage it in a little bit better with some of the systems that are in there already. Make it a little more functional. Az a baj, hogy a Twitch úgy lerontja a videók minőségét, hogy úristen, azért 4K-ban nem így néz ki. Eléggé kis homályka. 4K-ban sokkal jobb nyilván. Hát azt a Twitch nem hozzá. It's kind of like use a different system, but in the same way that they're envisioning. I try to cover like all the different things on real things, like the grass, the foliage, and the virtual textures and everything. And there's a lot of ways to do things, but there's often the best way to do something, and it's kind of like put that in there. Like the heat distortion was done one way. It's just let's put that in the particle system. And they all kind of layer on top of each other. These different systems that you're utilizing. Yeah, if you take one out, then the whole scene just kind of falls apart. Loses that
full vibe. And now, of course, you know, we have certain types of weather events that are going to impact audio as well for these areas. Like we talked a bit about one of the boss designs that are intended for the desert biome, having this kind of whirlwind sandstorm. And when players get inside of those things, how does that kind of change audio? Yeah, no, Brian's been awesome to work with because he's got a lot of systems that can drive the audio dynamically. So they'll record various levels of sounds, and then they'll procedurally change in the game to really make you feel like you're in there. Even the same with the trees. If you go under the trees right now with the wind, you know, the little leaves will kind of go up and down with the wind. Ja, például a fáknak is más hangja van, hogy a fúj a szél, meg hogyha hevesebb szél fúj. Vagy nem fúj a szél, nyilván akkor még más. Csiperegnek, csiporognak a madarak. A csiripelnek. Sometimes you'll find that really cool bird, you'll want to sit under it, and then sometimes you'll find a bird that maybe you don't want to be near, and so maybe you'll chop down that tree and then take away his home, or move. Különböző fákon különböző madarak lesznek. Ha nem tetszik a hangja, akkor ki is vághatod a fát, és akkor nem lesz ott. I noticed also, you know, as we were kind of showcasing some of the ranger footage that design and the combat engineers have been working on, there was that almost pollen-like fog that was just throughout the level that, you know, created that almost morning dust look in that area. Yeah, one of our Ranger videóban volt ilyen kora reggeli kötszerű valami a területen, olyan volt, mint hogyha nagyon korán reggel lett volna, és akkor ilyen kis ködös. Ugye ezek kis évszaktól függenek, meg az időjárástól. You know, there's been several pretty amazing games recently that I've played that have some of these elements, and you know, that really changes the vibe of when you're running around, like, you know, one day to another is completely different. And that's a great, you know, point. Like, we're all gamers. We all play games in our spare time. That's why we're in this industry, is because we love games. We like seeing the smiles on people's faces when we make something that excites them. How much inspiration do you draw from the games that you play? És a munka. That's a tough question, because there's so many different. Milyen hatással vannak rájuk azok a játékok, amikkel játszanak? And none of them have a shortage of awe-inspiring feats that their dev teams accomplish as well. Yeah, and you know, like for me in particular, Red Dead Redemption is an amazing game where I could just ride around and enjoy the nature all day. Or the shenanigans at the horses. A Red Dead Redemption-nel szeret mászkálni, vagy abban szeret mászkálni, hogy csak így körbemegy, aztán nézi, hogy milyen a természet. Really enjoy, like, not just the visual elements, but then the sound does kick in. Meg a hangok is tök jó. To me is one of the things that really valaki játszott vele, akkor tudja. Especially the music and such like that. Meg a zene. If the audio doesn't feel right, then you know. Ugye, hogyha a hangok meg a hanghatások nincsenek rendben, akkor az egész olyan kis fura. Hát ez még igaz. Fontos része. Már sokan ugye nyilván azért istenkáromlás, kikapcsolják a játékból a zenét és saját zenét raknak be. Borzasztó! My goal for Vera Audio is you should be able to find a nice little safe place to sit down and leave it on in the background as a nice ambient. Ő azt szeretné, hogyha le tudnánk ülni helyeken, és amit csak ugye ott hagysz, a háttérben ilyen kis csilles kis háttér ambient zajt csinál. És az ASMR. Ez mondjuk jó, ezt a Lotróban például meg lehetett csinálni. Úgy leültél mondjuk a borbudjannál, aztán tök jó volt. Csiripeltek a madarak ott, és folyt a víz. Ez teljesen jó lenne, hogyha lenne ilyen. Melyik területet szereti a legjobban? Vagy melyiket várja a legjobban? Ez ilyen óriás fenyős rész. Massive trees that just don't seem óriás to be making fákkal. any sense of why they exist. Like when you're walking through a redwood forest in real life, like up in Northern California, it's awe-inspiring, and there's a lot of cool seasonal stuff. Ezt a képet még nem is láttam. So that's az anyja. Yeah, I was talking to design a little bit about group gameplay dynamics when we instituted the gathering ezt azt hiszem már láttam. And having specific assets that require multiple players in order to actually chop down a particular tree. Yeah, I don't think you can really take down a redwood with this simple. Jó lesz is, hogy egy fa levágásához, vagy kivágásához több játékos kell. We'll see how that plays out. That's going to be an interesting feature to actually make work, because from the tech side of things,
I guess we'll be talking more about that later. Csak fusson a gépemen. The harvesting tech is going to play into that. Right. And it's relevant, of course, to seasons because not just the ambience and the audio changes, but the assets that are available and spawn those change as well, and those have actual economic implications when it comes to különböző, ezt is mondtuk akkor, a különböző évszakokban különböző dolgok érhetőek el. Van olyan növény, ami csak télen nő, vagy csak nyáron, és ennek ugye hatása van a gazdaságra is. Jó, most tényleg így összefoglalják, amit idén így mondtak összesen nagyjából. How it's affected potentially by time of day, and a little bit about working with design on setting up these biomes filled with different types of gatherables, essentially, and how it's affected by seasons, right? They have cycles, essentially. There's going to be different types of plants, different types of foliage that you can harvest during certain times of the year. Ja, ugye minden évszakban más dolgokat lehet majd gyűjtögetni meg. Harvestable assets in the sense that you might get a certain plant in winter, but you're not going to get it during another time where weather might affect that. And we saw a little bit about that, not just with the assets, but also with the creatures as well. Ugye ez az élőlényekre is érvényes, amit mondtunk is, hogy más lesz a színe például télen-nyáron. Actually, it's not as difficult as it sounds. Wait, don't say that. It's very difficult. No, I'm just very complex. We can't give away the secrets. Yeah, I can't give away the secrets. It's probably hard for the guys at Epic to put it on the engine, but a lesz mountotok, kirinc szerezzetek, az olyan jól néz ki, hogy az hihetetlen. Tök jó, hogy lovagolsz rajta, tök jól néz ki az egész. Szarvas. Nem is szarvas egyébként, de hasonló. This color, the summer, different color in winter. It gets complicated when you start putting more dynamics with we want a storm in this area to slowly move across the world and has gameplay implications, and all the clients know if they're in a storm or not, and to that whole process of working with designers on how to integrate what we can do, what they want to do. I have to have here's the ambitious goal, what everyone's talking about, but we've got a fallback just in case. I need a fallback plan. A scale of achievability. De alaposan meg kell tervezni, hogy mit tudom én, akarnak egy vihart vagy hasonlót berakni valahová. Hát ilyen több területek együtt kell működni, hogy mi hogyan változik a vihar alatt. Nyilván. And then of course you have to think about kind of all of these things from an audio perspective where essentially you're layering on these different sounds. Hogy a különböző hangokat is ezzel össze kell hangolni. I'm in combat with 10 creatures. I've got players around me with abilities and effects, and I got. Jön a vihar, meg még harcolsz is, meg a másik is harcol, meg az NPC-k is harcolnak. Egy csomó hang egyszerre. De olyan jó kis hangrendszerük van, hogy így tök jól össze tudják mixelni a különböző hangokat. Ez például a milli harc volt. That's awesome. That is awesome. Well, with that being said, we are going to be moving over into our discussion about combat. And I want to thank you guys for joining us and chatting a little bit about the seasons and what it takes to actually make this stuff exist in game. So awesome job, guys, and we will be seeing you in just a second. Harci csapat. Na. And we are back with a fun little discussion with some of our awesome developers who are involved in the development of our combat and classes and special effects, all the fun stuff that makes an MMO an MMO. First thing I want to ask is for you guys each to introduce yourself. Szélső már, a bal szélső. Ő már volt valamelyik streamben, szerintem ismerős. I'm a senior combat designer on the project. Awesome. Keenan? I'm Keenan. I'm a gameplay engineer. I mostly work on combat and movement. So we have shown some Ez volt a Rangeresben. The audience of course would agree that the look at Ash's development since the start of 2022 has ramped up in a very fun and engaging way for you to kind of take a look at how development works here. You guys ugye ez mind tesztelve lesz az Alpha 2-ben, és akkor majd kialakul a végleges irány a visszajelzések meg az egyéb mérések alapján.
Sokkal jobban beállítottam, mint a... Na, hát ez jó hír. Ez jó hír. És akkor az 5.1-ben, amiket néztünk, azok a változások, hogy a sok, tehát nem azokat a luákat használja a textúrákhoz, hanem nanitokat, az úgy tényleg hatékony, és akkor úgy teljesen jobban fut. Ez tök jó hír. Az tök jó hír. From the other developers. Like Tread is always kind of saying, hey man, what about this shape or this size, or I'm thinking about this mechanic. So I guess it's a circular. Absolutely. I mean, all of us have been experiencing MMOs. Hát ez mindenképpen jó hír. That's part of the question that I ask in the final interview. Köszönöm, hogy megnézted. What are your favorite MMOs? The real qualifying. Yes, the qualifying question. Trev, what are some MMOs or games in general you kind of draw inspiration from? There are so many. I would have to narrow that down to. I'll pick an MMO since that's the most relevant, but. I'd say the most influential MMO on me, on just, you know, as a gamer, has been Dark Age of Camelot. Na, rá a Dark Age of Camelot hatott le legjobban, mint játékosra. Like my MMO experience, that was the one I chose to talk about. I loved Dark. It was such a fun game. Yeah, that was really the game. I think that really, well, that and RuneScape. Those, if you qualify RuneScape as an MMO, that one as well. But like Dark Age was really where I think I realized the magic of an MMO, and it really is what got me into like open world PvP. Ha aki játszott vele, akkor lehet, hogy lesznek ilyen hatások a kombatban. Én nem játszottam vele, úgyhogy nem tudom mi. Really spontaneous gameplay that you run into out in the field, and you just never know what to expect. Yeah. What about you, Keenan? For me, I think it's probably micsoda dobókocka van ott az asztalon. Specifically, the re-release of Vanilla WoW, Classic WoW. Klasszikóval játszott. A phenomenal experience. I actually never played in Vanilla. Ilyet, hogy hello. Really? So that was your first time with Classic? That was my first time with Classic. Ez úgy hogy volt? Like it brought back some of the old school adventure that a lot of us have been missing. Back, yeah, the nostalgia. Ja, visszahozta a nosztalgikus hangulatát a klasszikó. Very cool. So obviously, you know, as our audience has kind of seen throughout the year, and they're, you know, kind of seeing now as we put little clips into this particular video. Nem kaptál értesítést, hallatlan, hülye Twitch. Gyere fel a Discordra, ott mindig feldobja a bot legalábbis 100-ból 99,5-szer. Akkor nem, hogyha éppen kiiktatta magát, de az egyszer volt eddig. Making these archetypes, obviously the ability side is very important. That needs to have support from engineering and VFX and stuff. But what typically goes into, and we have a lot of classes to make, right? And we're deep within the thralls of that process. But what does it take? Yeah, I could start on that. So obviously a class has to, or an archetype has to start on paper, right? You know, we don't, you know, a lot of the time we'll go. Ugye a klasszokat először papíron tervezik meg nyilván. Just about always we start on paper, on a design document. Na, ugye, ez nem hangzik jól. De azért jól vagy, remélem. First we actually go about establishing the class fantasy. Először úgy meghatározzák a különböző klasszoknak az általános karakterét. What those abilities then are. So that's usually és akkor ez így meghatározza, hogy nagyjából milyen képességei lennek, meg mi a szerepe az adott klassznak a játékban. És utána azon dolgoznak, hogy milyen képességei legyenek konkrétan. És ezek is megvannak, akkor nyilván válogatnak, hogy akkor ez nem kell, az meg kell, meg változtatnak. Utána beadják elbírálásra, hogy ez most akkor jó. Eldöntik, hogy mi változom, mi maradjon, mi ne maradjon benne. De megcsinálják a prototípust. Így szép sorban haladnak. Amikor megvan a prototípus, akkor az egy nagyon fontos lépés. Mert hogyha már az elején valami nem jó, akkor nyilván az úgy már nem lesz jó. De hogyha az elején valami nagyon jó teljesít, akkor az így lehet építeni. And the better tools we have, the better the designers can then do their job. And of course, engineering kind of fields requests from a capability standpoint on what design can actually provide a particular ability to do.
right? Talk to me a little bit about, how you field those requests, how you incorporate that as part of the ability system, all those things. Well, we always do feasibility on any requests that we get, but our designers are really good about that, and we don't usually have too many issues there. Usually. Yeah. I like to run wild sometimes. For me as an engineer, though, I think a lot of times the challenge is in, they're trying to get the fantasy right, and the question is like, how do you make somebody who's playing a game feel like they are being delivered on that fantasy? Hogyha neki, mint mérnöknek az az egyik legnagyobb kihívás, hogy hogyan adja át azt a játékélményt a játékosnak, hogy tényleg beleélheti magát a játékba. That's one of my favorite things as I'm walking past your desk going to my office. Sometimes you'll just be like, hey Steven, you got 2 minutes. Yep. And then you put me at your desk at the keyboard and you're like, how does this feel? Ja, néha így csak megy az irodájába, és akkor így elkapják útközben, hogy van 2 perced, megnézed, hogy ez hogy működik, hogy tetszik, és akkor így beültetik, és ott próbálgatja azt a skillt, és akkor megmondja, hogy szerinte, hogy milyen érzés. Az a skill például. And sometimes that incorporates working with animators to get the right types of authored animations for like particular. Együtt dolgoznak az animátorokkal, designerekkel, az artistokkal. Nyilván az időzítés is nagyon fontos. Skill-eknél. Human response out of the very mathematical thing is the challenging part. Yeah. And Jim, obviously, audio and visual effects, they come in kind of near the hangeffektek meg a látványeffektek jönnek a legvégén. Ez a csili-vilit a skill-ekre a végén teszik rá. Vagy állítják be, inkább úgy mondom. VFX comes in and says, how can I make this look spectacular? I mean, there's a tremendous amount of thought that's already been placed into this mechanic or design or ability or whatever. So on top of that, we're thinking about how can we push the MMO space. We don't want to recreate the other games. We want to make it our own game. Yes. And we want to push. Ugye nem utánozni akarnak valamit, hanem saját játékot akarnak csinálni. At the same time, we don't want to create visual effects soup. So we're working on creating a visual language. It's something that the gamers here are playing us. Nem is akarnak olyan látványelemeket csinálni, amik totál nem illenek össze. Úgyhogy igazából azt próbálják létrehozni, hogy így ránézésre lehessen tudni, hogy mondjuk ez valami, ez ilyen vagy olyan képesség, hogy ez egész jól nézzen ki. Meg összhangban legyenek egymással a dolgok. Yeah, and you hit on a really interesting point, which is visual effects is obviously not just about creating things that are awesome, but the language that communicates in the style guide of how these effects translate to particular classes from just a silhouette perspective, shape language, or visual fidelity in the hues and colors that are used to communicate at long distances like, hey, I know what I'm going up against, especially if it's a PvP scenario, or if you see your group kind of. Igaz is fontos, hogy a látványelemek azok így azonosíthatóvá tegyenek dolgokat, meg nyomokat adjanak, vagy hinteket adjanak arra, hogy például PvP-ben kivel fogsz szembeszállni, hogyha látsz valakit úgy magad előtt, vagy mire számíthatsz, vagy ilyesmi. Úgyhogy a vizuális elemeknek nagyon fontos részük lesz, vagy van. A szimbólumoknak, meg a mozdulatoknak. But how has that been for you, kind of defining those things and creating that style guide? I mean, it's a comprehensive list. There's 64 classes, right? And how do you steer, make sure that it doesn't become that visual suit that so many people? I mean, I've played games. Egyébként tök jó ilyen magyarázatot olvastam arról, ugye, hogy 64 klassz lesz a játékban. Ezt inkább úgy érdemes felfogni, hogy van a 8 alapklassz, és akkor ugye mindegyiket keverhetjük mindegyikkel, tehát mindegyikhez lehet bármelyik a másodlagos klassz, és ezt inkább úgy érdemes elképzelni, mint a D&D-ben, amikor kiválasztod a specializációdat. Tehát gyakorlatilag a D&D-ben is van egy csomóféle klassz, mert ugye minden klassz lehet, mit tudom én, 5-6 másik, vagyis hát ilyen speciális irány, és akkor ezt kb. Ugyanúgy kell elképzelni, mint a D&D-ben az alklasszok, vagy az irányok, vagy az akármi
még akár is hívják. Ez ugye például a druidánál van a moon druidág, meg van a shepherd druid, meg van a, mit tudom én, akármi. És akkor itt is kb. Úgy kell elképzelni. Tehát alapvetően druida marad, csak így belekeveredik más kis fűszer. És nagyjából ugyanígy fognak működni itt is a másodlagos klassz. Ez az ugrós skill a range-en. What we've talked at since the very inception of Ashes is a desire to tackle that particular issue that many of us have experienced in other games, of course. So talk to me a little bit about our 64 classes, right? And those roles, those class fantasies. You know, where do we kind of live when incorporating, you know, obviously we have an 8-member party, right? And we have 8 archetypes associated across our game, and people know it's kind of a matrix of 8x8 in which creating these classes, the augment system, all that type of stuff. People have just now been starting to get a peek under the hood of the creation of these archetypes and these classes. Most kezdünk így betekintést kapni abba, hogy készülnek ezek a klasszok, meg a különböző másodlagos klasszok. Probably the Dreadnought, because that's my default character. But actually, like, I don't know that there's any particular class yet. I mean, we haven't even shown everybody all the archetypes yet. But I will say I'm pretty excited to see. Még nem mutatták meg az összes alapklasszt. We haven't shown anything on the summoner, and I'm not necessarily a pet class player myself, but I feel like every summoner type class that I've seen in games, hogy arról még nem tudok semmit. Hát azt szerintem sokan várják. Fall a little bit flat, in my opinion. Maybe that's why I don't play them. Szerintem sokan várják a summonert, az biztos, hogy népszerű lesz. Valami népszerű dolog lesz. You know, summoning in real time in combat rather than I summon my pet right at the beginning of combat and then it's done. It's out there doing its own thing. I think there's a lot left to be explored there, and I'm pretty. In fact, we've already written up some stuff about. Az biztos egy nagy nézettségű stream lesz, amikor a summoner mutatják majd valamikor. Just a little bit, but I think they're going to be excited to see next year kind of some of the stuff that's gone into that. What about you, Kim? Igen. Kind of excited about from either a technical challenge. Nem tudom, mennyire szoktál D&D-zni, ott úgy van, hogy mindegyiknek van előnye meg hátránya. Tehát inkább úgy van, hogy specializációk, tehát ez erre jó, ez arra jó, ez meg amarra jó, tehát attól függően, hogy te hogy képzeled el a karakteredet, így tudsz válogatni köztük. Nyilván csak egyet, de itt mondjuk lehet majd ugye változtatni valahogy. Nem így klikre, de igazából lehet egy kis questline-nal, vagy ilyesmivel. De tényleg a D&D-hez hasonlít, szerintem a legjobban. A D&D-s klasszokhoz, meg azoknak az alklasszaihoz. Mindegyik erős, meg mindegyik jó, és különböző feladatokra alkalmasak. Tehát például, hogy maradunk a druidánál, ugye a moon druid az főleg ilyen hílelős, meg ilyesmi, aztán a shepherd druid az meg ilyen idézős, tehát az mondjuk summoner valami. Például. Úgyhogy ez így tök jó iránymutató az, hogy nagyjából hogy kell elképzelni szerintem legalábbis. Nem fog valaki játszani, még bizonyos helyzetben nagyon erős. Nem úgy értem, hogy egy dologra jó, hanem mindegyiknek van valami speciális dolga, érted? Tehát én is tudok hílelni, mint shepherd druida, de a moon druida jobban hílel. Vagy a moon druida is át tud változni valami állattá, de a shepherd druida még meg is tudja idézni az állatot, érted? Például most ilyenekre gondolok. Ilyesmikre gondolok például. De egyébként mindegyiknek lesz olyan helyzet, amikor nagyon erős, meg mindegyiknek lesz olyan helyzet, amikor nagyon gyenge. Mert mondták, hogy ilyen kőpapírolló megoldás lesz, tehát range üti tankot, tank üti range üti mage-et, mage üti tankot, tank üti ranger-t, érted? Tehát... Amit úgy értem, hogy egy tank előnyben van a rangerrel szemben, ranger meg előnyben van a mágussal szemben például. De ez nem jelenti azt, hogy mondjuk a ranger-ranger párharc az vacak.
vagy a Ranger tankpárharc az vacak. Csak mindegyiknek van előnye, meg hátránya is. Ez a Kyklops boss. Jó nagy darab fickó volt. Megsújtja azt a fadarabot, aztán repül a rént. Ott fogunk repülni. Ott milyen pici hozzá képest a karakter. És ez ilyen world boss lesz, ilyen vándorló world boss. Ugye mindenki tudja milyen, amikor az óriás rácsap a Skyrimon és elröpülsz. Na hát itt ilyesmikre számítunk. Azt mondja, hogy szeretni fogjuk ezt a titkot. 20x. Oh yeah, so that's part of the greatness of kind of showcasing. That's how we figure it out. Yes, exactly. Is we get to encounter those problems as the course that we're bringing this to life. A technikai, tehát nem az, hogy a most maradjunk a druidánál, az, hogy a Shepherd druida ugyanúgy tud healelni, mint a Moon druida, de a Moon druida jobban, meg többet, az nem a mesélőtől függ, hanem az le van fektetve, szabály. Vagy a klassznak a képessége, vagy a feature-je. Érted? Ezért mondtam, hogy az, hogy valamelyik klassz jó valamiben, az nem jelent az, hogy másban nem jó, csak valamiben kiemelkedően jó, vagy valamire kiemelkedően jó. De hát ezt majd meglátjuk nyilván, hogy pont hogyan gondolták konkrétan. Mondjuk azt már régen mondták, hogy például volt ez a dungeon, aminek ilyen méregizé volt az elején, és akkor a Ranger tudta azt eltüntetni, vagy ilyesmi. Legalábbis akkor az volt. De meg ugye minden képesség létrehozásánál azt is figyelembe kell venniük, hogy milyen lesz ez magasabb szinten. Nem lehet sem túl erős, sem használhatatlan. There's a lot of additional things as designers and engineers and artists that we've got to think about every time. So it kind of blows up the scale of, you know, it gives you it can be a little bit mind paralysis sometimes when you think, but you know, we get through it, and we've gotten pretty good at it. From a performance as authoring kind of these visual effects. Rohadt sok múlik az Alpha 2-n, az biztos. Nagyon-nagyon sok. It's key. It's very critical. So every single effect that we have to author for different scenarios. How far away it might be, we might call stuff, how close. Meg ugye fel kell készülniük mindenféle esetőségre, meg lehetőségre. So all this will happen like in real time dynamically. So we can scale down particle systems based on meg be kell lőniük úgy a vizuális effekteket, hogy még ne takarják ki az egész képernyőt. Akkor semmit nem lehet. We can do that. So it's super robust with the amount of control we have over every aspect of visual effects. De minden effektre van részletes behatása. Our game is really great until we got into the open world PvP now stuff. So we're not going to make this. The effect should be there, but it shouldn't be. That's all you see. Right. It's complementing absolutely the mechanics and the gameplay, 100%. Keenan, now obviously on the engineering side, the gameplay engineering side, you of course have to field these requests for different types of mechanics that need to be authored. But when you think about performance-related considerations for the ability systems, stats to kind of quickly update, all of the stuff interacting with the network, how has that been for you from a challenging standpoint? Yeah, with the scalability requirement cranked to 10, it pretty much makes every aspect of combat like 3 times harder than it would otherwise be. But ultimately, I think we've got a handle on it, and we've been very intentional with our data and with our systems, so that we can modulate how quickly they receive and send updates based on who cares the most. And so that's going to help us with scalability a lot. Yeah, that's something that I think a lot of players kind of were noticing in Alpha 1 last year, was just the sheer density that was achieved during some of the castle siege. Az Alpha 1-ben azért eléggé, hogy is mondjuk, hát igen, amit látszik is, eléggé chili-willy effektek voltak.
azért mostanában a bemutatókban azért egy kicsit úgy le van húzva, tehát annyira nem helyes, ígyunk. Hát azért egy kicsit vissza van véve, de ez mondjuk ugye beállítható lesz, hogy mennyire akarod Chili Willynek, vagy nem. Well, thank you guys for joining us and talking a little bit about what it takes to make this magic come to life. Na, velük is végezett. On behalf of the community, you guys are doing an awesome job, and not just you, of course, the teams that work in association with you and that you're a part of. We're really appreciative of that. Gathering crafting, wow. Well, welcome over to our conversation a little bit about gathering and crafting. And earlier this year, of course, we showed some of the recent work that's been done towards gathering, particularly around trees. Hát nyilván lesz ilyen, hogy 2 tank, 2 healer, 4 DPS az ideális 8 fős csapat. Mondjuk. De olyan is lesz, hogy működhet 1 tank, 1 healerrel, 6 DPS-sel, biztos, hogy lesz olyan is, szerintem. Szerintem helyzettől függ. Na, ők foglalkoznak a craftolással, meg a gyűjtögetéssel, meg az ilyesmikkel. Alex, na őt már ismerjük. I'm a senior gameplay engineer. I'm a generalist. I wear many hats. I work with animation, environment, many departments. All the things they say. Exactly. We have Corey. Hi, I'm Corey Rice. I'm a technical designer, and I usually focus on artisanship. I do a little work with AI and also our design tools. Yeah, and a lot of economy stuff too as well, yeah? Yeah. So, obviously a lot of people saw the gathering demonstration that we showed where currently like harvesting trees and stuff we just talked about. What goes in igen, volt a gathering bemutató is, Tom, hogyha még itt vagy. Ami mondjuk eléggé szintén így eléggé jó volt. What are some of the favorite experiences you guys have had? I think for me personally, one of my favorite kind of like harvesting things that I've really loved in an MMO would be the just all the little plants you find around in nagyon szeret növényeket gyűjtögetni a játékokban. Yes, they're so good. Oh my gosh, there's so many of them too. I love just kind of scouring, you know, the environment, kind of seeing what you can find. I think they have such good design too. You can always like visually really spot them, but oh, that gotta go over there. Észreveszi a... Mászkál, észreveszi, és oda megy és leszedi. For me, probably realism. Ő szereti a valósághűséget. De mint az Arcade-ben. Mindig mászkált, hogy találjon illegális farmokat. I do like that too, where there's a hint of realism kind of in what you're experiencing in the game and how you can associate that with the real world. What about you, Corey? Yeah, totally. I really like the exploration part of it. Searching around for things and like how mentioned, there being like things that catch your eye. And oftentimes you're like, hirtelen így meglátsz valamit, ami így feltűnik, és hops, ott egy kis arany. Made some friends and wait a minute, that's not a friend. Exactly. This guy's trying to take my gold, and then we fight, and yeah, just get you into all sorts of different adventurous situations. It's such an important part, obviously, of MMO design, right? It brings kind of the environment that you're in, the world that you're in, and it makes it a bit tactile. It makes it something that you can leverage to further advance your character, your position, the wealth that you might have. And, you know, one of the things that I think was really interesting about our approach on these gatherables out in the real world was even simulating a bit more of that realism, not just from the type of thing you're gathering, but how that thing interacts with you in the world. And one of the things that sticks out is the design of these trees falling and the physics associated with them. And I know we talked a little bit about during the demonstration. Fontosnak tartották azt is, hogy hogyan néz ki az, hogy kivágjuk a fát, meg hogyan működik az egész. I mean, it's a lot of cross-departmental work. For example, like we have to work, figure out how we want to simulate the physics. Meg hogyan szimulálják a fizikáját a fakidőlésének, meg a visszapattanás. Making sure that they simulate similarly on every client as well, so that it doesn't feel off-putting for one player to see it falling to the left, or another player falling to the right. Like, oh my God, this tree just hit me. Exactly. No, it didn't. It hit that guy. Exactly. Yeah. So, but yeah, no, physics is, as I was saying before, it's a wild beast to tame. Ugye a fizikát azt nehéz rendesen megcsinálni, az nem egy egyszerű feladat. You know, all the volumes, különböző méretű dolgok vannak. Perspective, right? We have
Meg ugye figyelni kell arra is, hogy hogyan hat a teljesítményére a játéknak. Right? Yeah, exactly. And you want to make sure it's per request. So as you're chopping down, so it's not always there. Otherwise, our client FPS is probably going to be pretty bad. Right. So we do a neat trick when you are coming up to the tree. We swapped it to skeletal mesh, and then you átváltanak ilyen csontváz mesre, amikor közel érsz a fához. Különben így meghalna az egész. Mármint képernyő. Tell me a little bit about what it takes to actually bring one of those assets with joints and a skeletal rig so that the impact on the tree can show the physics and the branches moving. What does that take from an environment perspective? Oh yeah, absolutely. So I think Ilyen kis vékony hangja. got a lot of help from animation, the animators on our team kind of getting that set up. But Gyújtásból ki van? from an environment perspective, kind of most challenging thing was kind of setting up the skeletal rigs so they can all kind of communicate efficiently and kind of finding a nice balance between so like one branch doesn't have Na most azt szerintem eléggé nagy játéktervezési hiba lenne, hogyha tudják, hogy a healernek milyen skilljei vannak, és az tehát egy olyan mechanikákat raknak be, amire ez nem ráhúzható, nem? Az ugye olyan fura lenne, nem? Tehát, hogyha tudják, hogy a healer főleg AOE-ra megy, akkor nem lenne AOE sebzés, hanem csak egy személyre ható sebzés lenne például. Az elég fura lenne. Vagy nem tudom, az olyan hibás tervezés lenne, nem? Mondjuk biztos lesz olyan akármelyik is. De egyébként meg igazából te válogatod ki, hogy milyen skilleket használsz, szóval simán elképzelni tartom azt is, hogy lehet olyan híret csinálni, ami a szóló hírre van kihegyezve, meg olyat is, ami az AOE-ra, meg olyat is, ami mind a kettőre tud valamit csinálni, szerintem. Ugye te vágatod ki, hogy milyeneket raksz be a skillbarra több pooljából a skilleknek. Vagy esetleg, miután oda menték kétszer, és tudod, hogy ebben a raidben a boss szóló támadásokat csinál, abban meg mondjuk AOE-kat, akkor előtte fel tudod készíteni a healeredet arra, hogy most akkor ilyen skilleket vigyel meg, olyan érted? Ez is benne van. Szerintem. De az, hogy mondjuk nincsen szóló heal, és direkt olyan bosszokat raktam be, amik szóló sebzést csinálnak, annak nem látnám értelmét, az elrontott tervezés lenne szerintem. I think the first thing we wanted to achieve is to make sure that environment artists can place them. Mert ugye ez nem jelenti azt, hogy az nem fordult elő, hogy te AOE healeket raksz be, de pont nem az kéne. Hát akkor így jártál. Vagy megtalálod, hogy ehhez a bosshoz nem az kell, érted? Vagy ami ilyesmi. Once you can chop down like adult stage, it goes for example to empty, it has to make sure it replicates to every other player, and then it transition into a sapling stage, into young stage. De szerintem ez mind ki fog derülni az Alpha 2-ből szintén. Az, hogy mindig visszatérünk arra, hogy majd az Alpha 2-ből meglátjuk, majd az Alpha 2-ből meglátjuk, és tényleg. Addig úgyse tudjuk nagyon megmondani, hogy az a baj, csak tippelgetni lehet, meg elméleteket gyártani. Sajna. Exactly. Corey, obviously, design has some significant intents when it comes to the variety of the types of gatherables you have. Ugye az is fontos, hogy milyen variációjú gyűjtögethető dolgok legyenek, nem kettőféle füvet szedhetsz, aztán csak. Nyilván sokféle lesz. Hogyan tervezik meg ezeket? Gyűjtögető piramis. Az egész a gazdaságon alapul. Hát ugye az egész arra épül, hogy mit lehet összegyűjteni. Ugye ezt egyes dolgok kellnek a páncélokhoz, mások a fegyverekhez. És így meg kell határozni, hogy miknek kell lenniük a világban. Ez az első lépés. Obviously, it's interesting to see when you go up to a particular rock and you mine it, and there's obviously some amount of time that it takes to gather that particular resource. What types of profession-related progression can influence? Na, megint megakadtak.
that time that's spent, but also, and we've talked a little bit about this in the past, there's an element of prospecting that occurs. Yeah. Talk to me a little bit about that and how it interacts with the system. Yeah, so we definitely want progression, right? Like the more time you spend ugye, ha fejlettebb vagy a skilledben, tehát jobb gyűjtögető vagy, akkor nyilván máshogy fogod gyűjtögetni a dolgokat, mint amikor kezdő voltál, tehát gyorsabban, vagy többet, vagy jobb dolgokat, hasonló. You can progress in the profession and, like you said, get faster and maybe find better stuff. And one of the ways to be able to find better stuff is through surveying. And surveying is a és ugye lesz ez a felderítő skill, amivel így meg tudod nézni, hogy a területen, ahol vagy, ott anyában mi található. Szia, Santa, hello. And he wants it to be of a certain level and certain power, and so you need this specific gold ore. So, you know, you're not looking around for any gold. You want the specific gold. So we want to give players the tools to be able to kind of find what they're looking for. And that'll be another thing that they can get better at and work with others to increase their productivity. Absolutely. Having such an expansive list of ilyen beszélgetés van a fejlesztőkkel. Beszélgetések vannak fejlesztőkkel. Négy csapat így nagyjából összefoglalják, hogy mit mutattak idén. Most éppen a kraftolós gyűjtögetős rész van. Jó az a kép! Simán kiraknám a falra. Nem is élő, hanem felvételről van. Steven Kopásból egy repülőn ül most éppen. Ez egy ilyen felvett videó. Már beszéltek a mérnökökkel, beszéltek a harcot készítő csapatokkal, beszéltek a művészekkel, most a gyűjtögetés, kraftolást csinálókkal beszélnek. Ez az én összefoglaló stream, hogy bemutassanak pár fejlesztőt, meg összefoglalják azoknak főleg, akik nem követik minden hónapban a hivatalos streameket, hogy nagyjából miről volt szó idén. De most így csapatokra lebontva. Vagy hogyan dolgoznak össze, hasonlók. Igazából. There's a lot that goes into that, right? Because when we talked about this in an earlier segment about seasons and how that impacts kind of all the assets. Elég hosszú videó. Már majdnem másfél órás videó lesz. Ugye most ugye nőnek vissza a dolgok, amiket kiszedtünk, a fák, meg a növények, a sziklák. And that's something that ties into on the engineering side. Which is something you have to take into account. Persze. And how you're kind of bringing that up. How does that work? Na, ez a min-maxolás, ez nem tudom ebben a játékban mennyire fog működni, mert szerintem nem nagyon. Szerintem nem nagyon. Ugye gondolj bele, hogy ott lesznek a szinergik is. Tehát lehet, hogy a híleléshez mondjuk ez meg az a skill kéne, de akkor kiesik a synergy, ami lehet, hogy sokkal többet segít. Vagy berakod azt a synergy miatt, akkor lehet, hogy kiesik a max heal, vagy ilyesmi, érted? Hát szerintem itt annyira nem lehet majd min-maxolni. Legalábbis remélem, hogy nem. Attól a falat tudok mászni, amikor a okostóni kijelenti, hogy csak akkor jössz, hogyha ez van rajtad, ezt használod, akkor nem megyek, csá. Tehát ez egy játék, még mindig érted, tehát az, hogy egy kis mini Napóleon megmondja, hogy te mit csinálj, meg hogyan játszál, az úgy nekem nem feküdt sosem. Sose bírtam. Meg tudod csinálni a feladatot, meg. Utána már tök mindegy, hogy hogyan csinálod meg, ha megcsinálod, akkor kész. És az, hogy neked zöld alsógatjád van, nem pedig piros, pedig a raid leader a pirosat preferálja, az aztán rohadtól lényegtelen szerintem. De nyilván lesznek olyan csapatok, amiket te mondasz. De ezeket nem komoly csapatnak hívnám, hanem szívós csapatnak, vagy szivatós csapatnak. Ahol egy kis király uralkodik. Those are conflicts that players will need to work out Szerintem legalábbis. with each other to solve, right? And then we can hook into content that we create. Nyilván, hogyha egy karakter nem tudja megcsinálni a feladatot, akkor megnézzük, hogy miért nem, vagy mi a gond. Mi lehet változtatni. De hogyha megcsinálja a feladatot, akkor engem aztán nem érdekel, hogy mit hordogál meg. That's why we think that land management is so interesting, because it gives us a way to hook into all these different content points and biztos, hogy mindenhol van ilyen, hogy nem, inkább olyan, hogy egyesek mit gondolnak arról, hogy milyen kell. De én mindig azt mondom, hogy ha megoldod a feladatot, akkor nekem aztán tök mindegy, hogy mi van rajtad, meg milyen skillt használsz, csináld meg a dolgodat, és kész. És az, hogy kikösse bárki, hogy te csak ezt veheted föl, meg csak ezt használhatod, az ökörség szerintem. Ha nem tudod megcsinálni a dolgot, amit meg kell csinálnod, akkor megnézzük, hogy mi a gond.
akkor megnézzük, hogy kell-e változtatni a cuccon, vagy a skilleken, vagy azt, hogy használd a skillt, az a másik fele. De ha megoldod a feladatot, akkor engem aztán rohadtul nem érdekel, hogy oldottad meg, megoldod, kész. Hát szerintem legalábbis. De sajnos nyilván sok olyan van, amit te mondasz. Piros alsógatjában jössz, vagy nem jössz. Hát akkor, sorry. Exactly. Yeah, the non-binary part of it is very important because it's not always this action equals bad, right? It is a whole slew of options of things that can happen. So even if, you know, you think that cutting down all of the trees is going to piss off the tree ant, there might be a whole slew of positive things that happen. Kivágsz minden fát, akkor mégis lesz az ant. Igen, most ugye arról beszélnek, hogy a környezetre való hatásainak lesznek hatásai, és nem mindig egyértelmű, hogy egy cselekedet az jó vagy rossz. Ez az apokban volt. Ja, tényleg ott volt egy ilyen totem az apokban. Lehet, hogyha túl sok fát kivágsz, akkor megjelenik egy ilyen, aztán megharap. Melyik szakmát várják a legjobban? What type of thing do you like to do from a crafting artisan perspective? No. Oh, I think my personal favorite would be kind of anything in line with like the harvesting, gathering potions. Gyűjtögetést, meg az ilyen alkimista cuccokat szereti. Potion csinálás. Come in handy during some engagement. Yep. That's awesome. That's so... I also love alchemy, by the way. Don't tell anybody that. No. What about you, Alex? For me, probably would be whichever corners the market. Ő azt a szakmát kedveli, amiből a legtöbb pénzt be lehet szedni az alhában. Meg a karavánok. And that actually brings up a really good point because the way that the environment is constructed, a lot of these gatherables and ergo the craftable components of those gatherables gyűjtögethető dolgoknak óriási jelentőségük lesz a gazdaságban, meg ugye helyfüggők, tehát nem csak az összvilág gazdaságban számítanak, hanem a helyi gazdaságban is van. Hát ezt ugye kiveszéltük akkor, amikor volt ez a craftos bemutató. Szereti a halászatot, vagy horgászatot. Meg a felszerelésgyártást. Igen, csak nem tudsz majd mindent kihúzni maxra, és akkor most mit gyártsak magamnak íjat, vagy páncélt, vagy potikat, vagy kaját, vagy mountot, érted? Szóval... melyiket választom? is really interesting to me. I like little gadgets. Those usually end up being the things that like break some of the rules, and you get to do special, funny things. So engineering is always like very interesting. Így találta meg a szandál szentét? Vagy papucs szentét? Én nem döntöttem el, hogy hívjuk a szandált. Szandálnak vagy papucsnak? Egy flip-flop papucs. Igazából csak szandálnak hívjuk. És a kis mamusza van. Talk to me a little bit about what that is. So yeah, we're trying to put together kind of a more haptic or rooted in the world. I guess the right word is like diegetic experience for making weapons. You know, oftentimes in other games or other MMOs I've played, there's a lot on the front end of like you get stuff and you have the stuff and then you push a button and the item comes out. Right, the execution's just a button. Yeah, and all of there is like skill and some gameplay to that portion, right? And I think that szeretnék kicsit érdekesebbé tenni a fegyver csinálást, nem az csak, hogy megnyomsz egy gombot, aztán kész. But I also think that it's interesting to
have skill involved in the actual crafting. Meg what we're trying to put together azt szeretnék, hogy a skilltől is függne, hogy milyen lesz az eredmény. Where it feels like you're actually making the thing. Right. And mint hogyha tényleg te csinálnád azt az adott fegyvert például. Results in what the stats of the weapon are going to be. Very cool. So that's what we're working on. And that's ezen dolgoznak. I think players are going to have an opportunity next year to kind of take a look at, and we're going to have an opportunity to collect good feedback from you around whether or not you like that element of gameplay layer associated with the crafting. Ezt majd lehetőségünk lesz ki I think that's going to be super cool. próbálni az Alpha 2-ben, és ugye visszajelzésre adni, hogy szeretjük-e azt, hogy tetszik-e az, hogy ilyen kis összetett a craftolás, meg hogy ilyen kis plusz layereket adnak hozzá, vagy nem. Egy kis videó. Összefoglaló, hogy az évet. Hello! You know, building games is difficult. That being said, we built an amazing team at Intrepid. Ja, ez az. It feels very much Ó, micsoda, Jézusom, milyen pulcsik. So, getting up each day and going into the office and working with, you know, the colleagues at Intrepid is a delight. Itt a kis gnómanó. Úristen, ez milyen régi felvétel, ez még a PAX-ról volt 2-3 évvel ezelőtt. Szerintem. Ide nem voltak a PAX-on. You've seen the progress of Ashes of Creation over the last 4 or 5 years, and you've seen where we've come from in that time to our Alpha 1 presentation, and you can see how things develop. Super excited with the character creator, and I have very rarely ever encountered a character creator, even at this state, that is as capable as what our team has been able to develop. Every day that passes and I'm watching the tech continue to get refined and the environments continue to get these passes, and I'm just talking to the team and like, oh, so good. The new world map in all its 1200 square kilometers. Ja, az új térkép is volt, azt sem, még nem beszéltünk. Volt idén új térkép is, ami sokkal nagyobb, mint volt az eredeti. Ez a sivatagi terület. Éjszaka nappal. Csúnya bácsi. Happy to see the excitement from the MMORPG community at large. Like that looks fucking crazy good. That is. Jól mondod, ez mongol. Like whenever people are talking about how they want fantasy games, this is what they're thinking about. What? It grows into a horse? I didn't know that. This game looks amazing. Hogy így kell kinézni egy fantasy játéknak. Ja, itt meglátta saját magát. Nar! Annyira mondjuk nem volt stúdiótúra, inkább csak a fejlesztőkkel beszélgettek. Jaj, de jó az a logó, ez kell nekem. Kell nekem ez a logó. Ezek a kis metálos logók, ezek nagyon kellenének. Csak nem tudom, hogy honnan szedjem le. Thank you everyone so much for joining us. That's going to be a wrap for us for our December live stream update. We hope that you enjoyed it. Na, ennyi volt az összefoglaló videó. Reflex aspektus. Everyone's amazing and you can just Émet see minél inkább az optimális. Everyone's just passionate and loves what they do, and that's
Aha. Igen, ez érdekes mondjuk, hogy hogyan fogja belevinni azt, hogy skill-től függ az, hogy milyen lesz az eredmény. Tehát például lesz, hogy körülrajzolod az egérre a rúnát, mit tudom én, időre, az teljesen elképzelhető megoldás például, az nem hülyeség. Az a fémnek a hőmérséklete, mondjuk vannak ilyen izék, tudod, ilyen csúszkák, amikor bizonyos helyeken kell megnyomnod a gombot, vagy ilyesmi. Mondjuk például az optimális hőmérséklet az bizonyos ponton van, és ha eltéveszed, akkor nem találtál az vagy valami ilyesmi. Ezek simán elképzelhetőek egyébként. De hát meglátjuk az Alpha 2-ben. Legyen már Alpha 2. De ez teljesen elképzelhető, hogy ilyesmi lesz. És ha mindegyiket eltalálod, mondjuk akkor tökéletes eredményt kapsz. Tökéletes cuccot legyártottál. Ha mondjuk totál sokat elrontasz, akkor meg nem jó. Akkor kezd előről inkább. Megköszönjük az éves figyelmet. Kövessétek a közösségi médiákat, stb. Szokásos. Küldjétek a fanártokat, azon dolgozok a képen! Sose lesz kész! Jövőre is jó dolgok várnak, még Alpha 2 is. Nagyot nőttek idén, de ez még nem a vége. Ja, aki esetleg akarnák dolgozni, akkor ilyen foglalkozásokra van felvétel. You've seen, make sure to go out on Twitter and share the careers opportunities that's at Intrepid, because 2023 is going to be a huge year. Oh my gosh, yeah. I've done a big thing for Steven to put together a whole spreadsheet. The outlook and everything. It's all forward looking, so we've got a lot to come. It looks super good. And guys, you haven't seen anything yet. 2023 is an unbelievable year for the studio, for the project. We have so much to show you. I know Margaret is just chomping at the bit. 2023 hihetetlen év lesz, rengeteg mindent meg akarnak mutatni, már alig várják, hogy megmutathassák. This development that we have, this rapport that we've built with you guys as a community, and the safety we feel in sharing works in progress with you, sharing the development along. Nagyon örülnek, hogy megosztatják így útközben a dolgokat. Meg nagyon fontos. So keep tuning in 2023. Nézzük őket. Give us your feedback, give us your thoughts, give us the experiences that you guys have. Egyébként az jutott eszembe, hogy vajon mennyivel járhatnak előrébb annál, mint amit mi látunk, érted? Mert biztos, hogy nem az update-elt verziót látjuk, tehát a totál legfrissebbet. Meg biztos, hogy dolgoznak olyan dolgokon is, vagy van kész olyan dolgokból rész, amit még nem mutattak meg, és mondjuk nagyon várja mindenki. Például mondjuk legyen az a Summoner például. Lehet, hogy a fél Summoner class már készen van, csak még egy fityinget sem mutattak belőle. Simán lehet. De valami biztos, hogy van bekészítve nekik, mert hát persze adagolják nyilván, egyértelmű. Csak hogy az, hogy pontosan mennyivel vagyunk hátrébb azzal, amit tudunk, mint ahogy állnak valójában, érted? Tehát ez érdekel engem nagyon, de hát majd az Alpha 2-ben kiderül, bár lehet, hogy még nyilván ott sem lesz benne minden úgy csőstől egyszerre. Azt is fokozatosan adagolják majd, mert nyilván fokozatosan kell adagolni. Csak úgy érdekelne, hogy mennyivel vagyunk hátrébb. Nem biztos, hogy olyan sokkal, de valamennyivel biztos, mert tudja, hogy vannak tarsolyban dolgok, amiket nem mutatnak. No. Na hát ez nem igazán stúdiótúra volt, hanem inkább ilyen bemutatjuk a csapatot videó, de végülis ez se volt rossz, meg annak tök jó ez, aki így a havi dolgokat nem követi rendszeresen, és ilyen összefoglaló. Évvégi összefoglalóra volt szüksége. No. Megyek is. Aztán holnap nem leszek, mindenkinek kellemes karácsonyt. Ezt majd felrakom reggel a YouTube-ra, amikor már feltöltötte a Twitch, átöltötte megcsináltam a körítést hozzá, és akkor ezt vissza tudjátok nézni. Bár mondom, igazából így csak is összefoglaljuk, meg ismételjük nagyjából azt, ami a beszélgetésen kívül nyilván, amit folytattunk, azt, amit már láttunk ugye így évközben, de végülis összefoglalásnak teljesen jó. Szóval kellemes karácsot mindenkinek, meg Alpha 2-t jövőre, és akkor nem holnap van szombat, vasárnap jövök valamivel. Ja, vasárnap, ja igen, akit érdekel esetleg, lehet, hogy vasárnap vagy hétfőn csinálunk egy ilyen közösségi kirakót, még nem tudom, hogy mi lesz a kép, lehet, hogy valami esizes kép lesz, az is benne van. Ez úgy működik, hogy elküldök egy linket, és akkor be tudsz állni a kirakózásba, ilyen online kirakó.
már volt ilyen streamem, hogy aki látta, az úgy is tudja, meg a YouTube-on is van egy-kettő beélesítve, már nem sok, egy vagy kettő, mindegy. Tehát ott meg lehet nézni, hogy működik. Szóval aki tényleg esetleg és ráér, az nyugodtan jöjjön. Ilyen ismeretlen embereket nem fogok beengedni, mert egyszer már megjártam egy troll csapattal, úgyhogy akit ismerek, akit már láttam a streamen egyszer többször, mert tudom, hogy velük bárkivel megosztom azért. Igazából nem tudom, hogy hányan lehet becsatlakozni, szerintem sokan. Úgyhogy gyertek, hogyha ráértek. Még nem tudom, hogy szombat, nem, vasárnap vagy hétfőn, de majd meglátjuk. No, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és akkor tényleg pihenjetek, holnap kellemes karácsony mindenkinek, és sziasztok!